A Budapesti Elsők podcastben különböző technikai vívmányok és kulturális jelenségek első budapesti megjelenését mutatjuk meg. Körbejárjuk, hogy ezeket az újdonságokat hogyan fogadták a budapestiek, milyen hatással volt a városra, illetve milyen nyomait találjuk meg még a mai Budapesten. Sziasztok, én Peti vagyok, és itt van velem Attila. Hello, hello. És Gábor. Sziasztok. Én egy elég szövevényes témát hoztam, tulajdonképpen a televíziós sugárzás, tehát televíziós sugárzás, picit belemásznék majd a televízióba is. Aha. Nem olyan sugárzásra kell gondolni, de hasonló. Picit felvezetném a témát, de mielőtt felvezetném, felteszem a kérdést, és majd a végén fogok visszautalni rá, hogy szerintetek mikor volt az első földfelszíni, jelenidejű tévés képátvitel Budapesten. Erre kellene egy évszámot mondanatok, amire én most nem fogom tehát megmondani. nem tévéadás, hanem nem valami tévéadás, hanem hanem valós idejű televíziós képátvitel. Képátvitel. 55. 1955. 1937. Ne. Na, ezt most nem fogom nektek megválaszolni, erre majd visszatérünk egy kicsit később. Rá kell keresnie, tudod. A 30-as években az Újpesti Egyesületi Izzóban felállított kísérleti 30-as? laboratóriumban igen, előkészületeket tettek a vevőkészülékek gyártására. Az évtized végén megépítették az első magyar ikonoszkópos képátviteli láncot, a fejlesztés folyamatát azonban a háború megakadályozta. A háború alatt egész Európában szüneteltek, majd a 40-es évek második felében ismét működtek televíziós stúdiók. 46 tavaszán a közlekedési és postakiállításon láthatta először a közönség a televíziót működés közben. De hogy ezek a stúdiók hol voltak? Nálunk? Nálunk is voltak kísérleti stúdiók, igen. Igen. Ja, Itt még nem a televíziós, tehát nem a magyar televíziós stúdióra kell gondolni, ezek kísérleti stúdiók voltak. Amivel én most felvezetem azt a témát, az igazából a magyar rádió berkein belül működő, és aztán majd a magyar televízió felé kinövő struktúra lenne. Aha. Aztán majd, amit feltettem kérdést a képátvitellel kapcsolatban, arra meg majd jóval később utalnék vissza. De megjegyeztétek, hogy milyen évszámot mondtatok, ugye? Én igen. 55. Igen. 55. Már megjegyeztük, hogy egymás, te meg a 30 valamennyit. Tehát a közlekedés és postakiállításon láthatta először a közönség 46 tavaszán működés közben a televíziót. A műsor egy 3 méter hosszúságú hurokfilm volt, ez a végtelenített film, ami folyamatosan ugyanazt játsza, amely 3 nő beszélgetését vetítettek. Hanggal. Ez már hanggal volt, így van. Magyarországon. Budapesten. Vagy Budapesten. Budapesten. Így van. Egy kísérleti adás volt, és a világban akkor hogy álltak? De hogy ez sem a valóság, mert a Philips a 30-as években egy kiállítással már hozott ide. De az sugárzós volt? És az sugárzós. De hogy mi sugároztuk? Tehát ezek ilyen... Ez a nehéz a televízióval kapcsolatban, ez a legnehezebb, hogy maga a televízió készülék is, ugye egy adóból és egy vevőből áll. Tehát magát a televízió készülékét is tekinthetjük már sugárzásnak, hiszen az adónak és a vevőnek sugároznia kell az egyik vagy másiktól. Mit ad egy tévé? Kísérleti adás. Szabadságot, izgalmat. De nem, de maga a tévé készülékben van egy sugárzó egység. Hát nem, azt fel is vették. Tehát, hogy erre volt a másik egység, ami pedig ez majd biztos... Ez egy ilyen elég bonyolult dolog, és nem teljesen tisztázódik ki. Nyilván, aki a tudományban kicsit jártasabb, annak ez a dolog. De hogy a 30-as években a Philips mikor itt volt, a tévében ment valami adás? Így van. Ami benne volt, föl volt véve, és tehát maga a tévé adta le. Így van. De az is egy kiállításon volt. Tehát 1938 tavaszán a nemzetközi vásáron külön pavilonnal mutatkozott be a televízió. Erről számolt be a Rádió Élet 10. évfolyam 19. száma. Bemutatkozott a Televízió címmel jelent meg ez a cikk. Annyit beszéltek a Budapesten a televízióról, hogy most végre be is mutatkozott. 2 hatalmas égszínkék tömörgumi abroncsú gépkocsin futott be a Philips művek Eindhoveni gyártelepéről a budapesti nemzetközi vásárig. Külön pavilon épült a leadó stúdiónak, ehhez csatlakozik a bemutatóterem, ahol 4 vevőkészülék síkján rajzolódik ki zöld színben a szomszédos stúdióban szereplő színész arca, alakja. Míg a jól ismert hangszórók a beszéd és énekhangot közvetítik. Epesárga maszkírozott arcú énekesnők, színészek a mikrofon előtt, mint egy 80x60 cm-es képsikon mozgó alakjuk arcok.
80x60 centin. Hát mellette, itt volt a tévé, volt egy mellette egy stúdió, és külön jött a hang, meg külön jött a kép. Így van, pontosan. Viszont mindent 38 tavaszáról. De hát akkor a tévékészülékben nem volt hangszóró, hanem mellé. Nem, effektíve az külön volt. De erről is majd fogunk beszélni, mert hogy ha lebontjuk ezt a kis ugye, magot, akkor ez 1 millió ágra fog szétmenni. Egyrészt a sugárzásra, ami ugye már drót nélküli sugárzásnak nevezzük, tehát hogy rádióhullámokon terjedjen. Van egy külön ága, amikor a letapogadó, tehát amikor filmet, tehát ugye a 35-ös film az jóval korábban létezett már, tehát a tévéstúdiók is úgy vetítettek filmet, hogy felvették a 35-ös filmet, és azt sugározták tovább. Van ennek külön, hogy mikor jött be ennek ugye a hangja, és van külön egy része, hogy mikor jött be a színes verziója a televízióknak. Tehát, hogy elég sokrétű ez a történet. Nem fogok tudni mindenre kitérni ma. Jó, de tényleg jó. De Budapesten vagyunk. De folyamatosan Budapesten vagyunk. A 30-as ez a 30-as évek jó, nemzetközi vására Budapest. Tehát, hogy ha akarjuk, akkor azt mondhatjuk, hogy ez volt a budapesti első tévésugárzás, még akkor is, hogyha... És nem mondhatjuk, hogy ez volt az első. Jó. Ezért mondom, hogy ugrálni fogok. Azért kezdem a magyar televízióval, mert az volt az, amit kimondottan a lakosságnak már egy úgymond kiforrott technikával kezdtek el fejleszteni, hogy a nép is hozzájutasson ehhez a dologhoz, mert korábban csak ilyen bemutató termekben nézhették ezeket a dolgokat, vagy ilyen tévépavilonokban, illetve aki külföldről tudott tévét szerezni, annak most vagy volt már valami adásvétele, vagy nem. A Szovjetunió pedig már 31-ben elkezdte a tévésugárzást. Az nem adásvételi. És nem ők voltak az elsők. A szovjeteknél volt tévéadás a 30-as évek. 31-ben elkezdték a kísérleti adásokat. Az első kísérleti adás, ami valóban átment Angliában egyik városban a másikban, az 1926-ban volt. Egy John Logie Bird nevéhez fűződik. Ő egy istálóban kezdett el meg egy padlásszobában dolgozni a 20-as évek elején. Még festett. Hát, és közben, szimultánban volt egy magyar ember is, aki nagyon hasonló munkálatokon kezdett el dolgozni. 20-as évek. Akit Mihály Dénesnek hívtak. Aha. És ő 1894-ben született, a József király 1894-ben született. Hát ő a József királyi műegyetemre járt, így hívták régen a Műszaki Egyetemet abban az időben. És ő már az 1911-es éveknél elkezdett foglalkozni a televízióval. Előtte egyébként full műszaki ember volt, előtte motorkerékpárokkal, motorokkal és autóknak a technikai dolgaival foglalkozott. Az autós könyve, ha jól emlékszem, 8 kiadást élt meg, amikor még gyakorlatilag nem volt 20 éves az emberünk. Hányban volt? 1911-ben kezdett a tévézéssel foglalkozni. De Béla hányszor olvasta azt a könyvet, a hadság? Nézte a Jagdwagen ülésén. Semmi. Azt pörgette, amikor elvonulta. Minden összejön. Vegyél ki 2 laprugót, azzal leültetted. Igen. Szóval Mihály Dénesünk belevágok, megalkotta, ő úgy hívta, hogy Telehor. Ez volt az elnevezése. Telehor. Ez volt az elnevezése az ő kis televíziós univerzumának. A telehor görögül azt jelenti, hogy távolbalátás. És ezt így is hívták, mondod hogy nekünk. A távolbalátás tudománya. Oké, jó. Tehát ez volt, amire ő gyakorlatilag így rárakta az egész, mondhatni életét, mert gyakorlatilag tényleg folyamatosan ezzel foglalkozott. De hogy ő elő tudott állítani sugárzást? Mindjárt el fogjuk jutni odáig. Step by step, bemegyünk majd a kocsmába előbb-utóbb. Szóval ő dolgozgatott, ő már az egyetemen is kísérleteket végzett, de az egyetemi évei után elkezdett inni. Keményen inni. Mihály Dénes az egyetem után a telefongyárban kezdett el dolgozni, és ott végezte tovább a kísérleteit. Édesanyám is dolgozott a telefongyárban. Tényleg? Nem akkor, mint ez a város egy falu. Na bocs, csak ezt. Mint fiatal egyetemi hallgató, már 1917-ben 2 szabadalmat jelentett be a távolbalátás területén, és a 17-es Pesti Naplóban nagy bejelentés címmel le is jött egy cikk, a Magyar Marconi címmel. Magyar Marconi. Aha. Mihály Dénes műegyetemi hallgató feltalálta a drót nélküli képtávírót. Így nevezték. Akkoriban még
nem is tudták, hogy ez hogy kellene. Egy fiatal magyar gépészmérnök hallgató világra szóló találmánnyal foglalkozik most a Bécsi Közös Hadügyminisztérium találmányi osztálya. A találmány, amire még a háborúban is nagy feladatok várnak, a távolbalátás problémáját oldotta meg. Mihály Dénes, a budapesti József Műegyetem negyedéves gépészmérnök hallgatója, a feltaláló, aki jelenleg katonai szolgálatot teljesít, a nagyváradi első számú honvédruhá huszárezredt önkéntese, de jelenleg Bécsben tartózkodik, és a közös hadügyminisztériumban van beosztva, ahol a találmányával végzett kísérleteket vezeti. Ez 17-ben járunk. Itt még senki nem tudhatja, még ők sem. Nagyon durva, hogy egybeesik az első világháborúval. Mikor is születés? 17. 894. 17-ben járunk, itt 22 éves a cikk alapján. De ebben világ első? Vagy csak nálunk? Nem tudja monarchiában. Mindjárt oda is el jutni, ott majd doppergést fogok kérni, jó? Jussunk el most, jó? És akkor lehúzom a leplet. Tehát Mihály Dénes 1919. július 7-én az elsők között Budapesten állóképeknek azonnali televíziós-szerű közvetítését mutatta be. Ez nagyon fontos, mert akkoriban a távíróban, ha jól emlékszem, ilyen 360 szekk alatt tudtak egy képet átvinni a leggyorsabban. Az a drót. Igen, a rész, vagy nem tudom valami. A távíróval, ő pedig közvetítése hullámon azonnali képet tudott átvinni. Itt nyilván nem kell egy ilyen nagyon high quality vagy HD felbontásra gondolni. A Nipkow tárcsával dolgozott. Nipkow egy német tudós volt, aki feltalálta 1893, mások szerint 1894-ben ezt a tárcsás elméletet. Ez egy mechanikus eszköz volt, ami egyszerre volt egy adó és egy vevő berendezés. Én csak úgy hívtam, hogy egy ilyen sávosan, ilyen léresen eltolt forgó tárcsa volt, ami minden pontot, tehát képpontot és képsort ugye meghatározott. Ha jól emlékszem, Mihály Dénesnél a 30 soros és 30 képpontos felbontás volt. A Full HD-nél is 1920x1080. Ő 30x30-szal működött. És ő ugye az elfogadott képkocka szabvány, ami elterjedt, az a 25 frame per szekundum, tehát a 25 képkocka per másodperc. Mert hogy akkor? Ez ma a mai világban. Nem 27-9? Nem, vagy 29? ez a képkocka szám. Tehát, hogy egy másodperc alatt hány képkocka? Hát 25. Hát most a 25 vannak, most már a 30 van, az 50, 60, de nem ez 100 29,7 vagy valami. A film, a kezdeti celluloid szalag, ha jól emlékszem, az 24 kockás volt, onnan indultak ki. És szerintem ezt kerekíthették a tévében. Az amikor még ilyen, amíg a régi dokumentum, igen, és hogy ilyen nagyon... ő 10 képkockával működtette ezt a dolgot. Tehát azt kell elképzelni, hogy ő ezt ugye beszorozzuk egymással, és a Nipkow ezt írta le, ő a 30 soros 30 képkockásat írta le 1894-ben, 40 évet kellett várni a szegénykémnek 30-ot a megvalósításra, mert hogy nem álltak rendelkezésére még azok a fénygyűjtő cuccok, amik ezt meg tudták ezt az átvitelt csinálni, viszont ő ezt leírta, és Dénesünk ez alapján fejlesztette meg az ő kis telehóriát. Na jó, de hát a gravitációs görbékre megvártunk 100 évet. Egyszer összejön. Számolgattam, hogy a 30x30-as kép az 900, és azt még beszorozod a 10, az 9000 átvitel másodpercenként. 9000 képpont. Fogalmam sincs, miről beszélsz. Ez egy HD TV-nél, ez egy HD TV-nél ilyen 2,5 és 5 millió közötti szám lehet. Tehát, hogy gyakorlatilag ennyit ugrott a dolog. Ami fontos még Mihály Dénesnél, és ami az ő legnagyobb, hát lehet, hogy erős szó, de tragédiája. Nem volt rendes családneve. 2 keresztneve volt, hogy az úgy nehéz. Ő azért vesztett 5 évet, mert Budapesten egyáltalán nem volt, aki ezt támogatta volna ezeket a fejlesztéseket, úgyhogy szépen kiment Németországba, és emiatt maradt le a Bernd mögött nem többel, mint 2 évvel. Kimerem jelenteni, lehet, hogy majd kommentben jön, hogy nem, és hülyeség, hogy ez állókép, ez fontos, hogy ez állókép. Tehát ez még nem mozgókép, amit ő állít. Tehát egy darab állóképet. Tehát ő szerintem a világon az első ebben, ez hát a Budapesten is ő volt az első. Úgyhogy Mihály Dénes nevét én nagyon megjegyeztem, és nincs még vége az ő dicséretének, és
elképesztő. 1916-ban készült az első kísérleti készüléke, amely felvett és le is játszott hangos filmet. Tudjuk-e, hogy mikor volt? És le is játszott hangos filmet. 16-ban. Tudjuk-e, mikor volt az első hangos film, amit elkönyvelünk a világon, mint első hangos film? 23. Ez Amerikában, ha rákerestek a Wikire, vagy bármilyen... 1905. Vagy bármilyen... Hát nem, hát a Chaplin, hát ez a 10-es... Szerintem 10-es évek vége. Hangos film. Hangos film. 1927. Ez a jazzénekes, amit az első hangos filmek tartunk, ha jól emlékszem, a jazzénekesben pár mondat hangzik csak el, minden más meg zenei aláfűzés. Ha engem kérdeznétek, én a 28-as New York fényeit tartanám az első amerikai hangos filmnek, de ezt is megvétózva, valójában az első hangos film, ezt sem fogja alátámasztani senki és semmi, de Németországban készült 1922-ben. Der Brandstifter, a gyújtogató címmel, ez már egy hangos film volt. Az első magyar moziban vetített hangos film, most celluloidokról egy kicsit kiugrottam, csak hogy még jobban tudjam hype-olni Mihály Dénes munkásságát, 1931 a Kék bálvány, melyet A Kék bálvány. az Apollo moziban vetítettek. Igen. Szóval visszakanyarodva, hogy 1916-ban kísérleti készüléke felvett, és le is játszott hangos film. Az Apollo volt, vagy a Vörös Csillag? Igen. Ja. A vörösbe a kék. Szóval kiment Németországba 24-be, és elkezdett dolgozni a rákészülők. Egyrészt megalkotta az elektromos távolbalátást és a Telehor című könyvét, ami Németországban jelent meg először 24-ben, ha jól emlékszem. És az Allgemeine Elektrizitätsgesellschaft AEG, én nem tudtam eldönteni, hogy az AEG ez azonos-e azzal a márkával. Igen. Én nagy valószínűséggel igen. Yeah, Náluk kezdett el dolgozni, és nagyon komoly kutatásokba kezdett. Később 33-ban E.H. Traub fizikussal együttműködve már egy korszerű televíziókészüléket mutathatott be, amelyet maga még tovább tökéletesített. Ez volt az a képet 240 sorra bontó televíziókészülék, tehát ugrottunk egy nagyot a 30 soros képről, amelynek a képét akár 2,5x3 méteres nagyságban is ki lehetett vetíteni. Tehát gyakorlatilag egy ilyen projektációról beszélhetünk itt már jelen esetben. De fontos megjegyeznem, ez még mindig a mechanikus televízió, és nem a katódsugaras, képcsöves. Tehát, hogy itt majd jön egy kettészakadása ennek a dolognak, és nem árulok el nagy titkot, hogy a másik ágon is magyar világelsőnk van. 1929-ben 3 napot töltött Budapesten, és a Rádió Élet csinált vele egy interjút. Mihály Dénes, a távolbalátás feltalálója 3 napot tölt Budapesten, így nem csoda, hogy tengernyi elfoglaltsága miatt csak késői éjjeli órákban állhatott rendelkezésünkre. És akkor is vacsora közben. Komoly és megvalom őszintén kissé nagyképű tudost vártam, és íme egy vidám, ötletesen sziporkázó, szimpatikus fiatalember. Mihály Dénes nem egy nyilatkozatát közölte elferítve a sajtó, és így nem csodálom, hogy velem a riporterrel szemben rendkívül óvatos. Alaposan megfotol minden mondatot, és végül arra kér, hogy még egyszer átnézhesse a jegyzeteimet. Úgy látszik, nem is olyan egyszerű dolog feltalálónak lenni. Megkérdezem, hogy miért él évek óta a német fővárosban, nem szívesen válaszol erre a kérdésre. Ehhez elmondja, hogy a német birodalmi posta most lezajlott berlini rádió kiállítására 80 000 birodalmi márkát szavazott meg részére, az eddigi majd 4 millió márkás kutatási támogatása mellett. Tehát, hogy az emberünk, aki kimegy, nyilván itthon nem adta. Annyira új volt, hogy azt közben megértem, hogy itthon nem tudott erre támogatást. Ezért nem szedtem ki ezt az egészet, hogy azt is érzékeltessem, ezt az óvatosságot a sajtóval szemben. Nincs idő arra, hogy elmondjam, hogy itt iszonyatosan komoly háború dúlt technikai fejlődésben az egész világon. Mindenki túl nyúlt, mindenkitől élen jártak az amerikaiak ebben, ami nem is az agyelszívásról szólt, hanem sokkal inkább a szabadalom felvásárlásokról, megszerzésekről, és a legtöbb magyar egyébként ezen vérzett el, úgymond, hogy nem az ő nevük áll ott, hanem valaki másik. És ezért ilyen az újságírókkal.
Mihály Dénes még megfenyeget, hogy feltalálja a távgyilkolást. Ha nyilatkozatát valahogy kiforgatom, majd a következő ajánlással ajándékoz meg egy fényképpel egy gyanús interjú emlékére az úr 1929. esztendejében. Észreveszi, hogy a kép közepén egy sötétebb lemezfolt vonul végig az arcán, mire búcsúzó kedves ötlettel rákanyarítja a képre, a folt a homlokomon az interjú előrevetett árnya. Hoppá! Budapestre érkezik 30-ban ismét, áprilisában. A 30 az egy perdöntő, ez a hivatalos Telehor bemutatója Budapesten, amikor is a Gellért szállóban... Mondjuk ki, az első budapesti sugárzás valami. Nem, ez az első budapesti televíziós bemutató. Na, akkor... Hát akkor innen tudunk majd indulni. 1930. április 3-ától. De ez egy bemutató. Ez egy bemutató. 35-ben ugyanígy a Gellért szállodában volt, tehát most ugrottunk 5 évet, ugyanígy áprilisban. Kicsit én féltem, hogy az össze van mosva az előzővel, de nem kiderült, hogy 5 évvel később Horthy Miklós kormányzó ellátogatott a Gellért szállóba, hogy megtekintse a Telehor készüléket. Jó helye. A fürdőcsarnok haljában. Megtekintette Egész a Telehor... Horthy Miklós útnak hívták a Bartók Béla utat, csak mondom. Gyakorlatilag az egész hóbelebanc vele vonult, népjóléti államtitkár, kereskedelmi miniszter, főkapitány, a felsőház elnöke, Telekipál volt miniszterelnök. A TV-elnök. Az MTI aznapi jelentése szerint a kormányzat több mint 20 percig ismerkedett a berendezéssel, majd gratulált a feltalálónak. Másnap József Ferenc doktor királyi herceg is fogadta Mihály Dénest, aki ezután ellátogatott Budi János kereskedelmi miniszterhez, akivel a Telehor magyarországi bevezetéséről tárgyalt. 35-ben. Hoppá. Tehát elmegy az egész hóbelebanc kálvária, és azt mondja, de akkor csináljunk egy bevezetést. Azt se tudták, miről beszélt. Tehát akkor, nyilván rádió már volt, mert a rádió az már 10 éve van 35-ben. Tehát, jól emlékszem, de hogy a kereskedelemben állóképeket közvetíteni... Ezek mozgóképek voltak. Ja, ez már mozgókép Abszolút volt. A 19-es volt állókép. Jó, tehát 35-ben... Már valami. Már gyakorlatilag az, hogy ő állóképet vetített, neki nem az volt a fontos, hanem az átvitel. Ennyit írnak még, igen, hogy a látogatást követően még pár napig 35-ben is a ország lakói bemehettek, és 1-2-3 pengős belépődíj. Ott maradt a Gellértbe a cucc. Igen, ott hagyták. 30-ban is ott hagyták, és 35-ben is ott hagyták. De a 35-ös az már viszont a fejlettebb Telehorja volt. Telehor, mennyire jó? Nekem mindig a Eleanor jut eszembe. Nem, de ez a Telehor, ez olyan, mint valamilyen meg, régi skifibe kapcsolt be, mint a, nem tudom, a menekülő emberbe. És akkor most jön... Mikor mondja, most a Telehorod ki van kapcsolva, nem érünk el. De tényleg, ott kezdődött, minden telével kezdődött. A régi skifikben minden ilyen kütyű, az tele valami volt. Az első sugárzás a Budapesten, szintén a Gellért szállóban vagyunk, szintén kísérleti, és ez egy zárt láncú televíziós közvetítés volt, amely 1936 őszén zajlott le, és ez volt az első magyarországi televíziós közvetítés, ugyan zárt láncon zajlott. Ők csinálták? Abszolút ők csinálta, tehát egy évvel később, miután a Horthyval beszélgetett, visszatért és megcsinálta. Ez nem volt nagy távolság, ez a Gellérten belül egy 30 méteres távolságot ölelt fel, de Budapesten ez az első. Egy fauszadányira volt. Vagy valami, körülbelül egy fauszadányira. Vagy egy vág ennyire. Igen. Vagy amennyit lerobbanás nélkül a Hadseg Béla tudott menni egyszerre, körülbelül annyi. Ami ott ki volt állítva, ez a mai napig a Budapesti Műszaki Egyetemen ki van állítva. Van képünk? Erre nem kerestem meg rá, de biztos, hogy fenn van. Tehát, hogyha ott van a Műszaki Egyetemen. Van egy képem egyébként róla, most ezt gyorsan bemutatom így nektek, ez az ő kis szerkentyűje, és ott van vele Mihály Dénes. De jó forma, olyan te Kosztolányi. Figyelj, de hogy egyébként tényleg van benne egy... De ez egyben ez az egész cucc? Ez az egész cucc, ez az ő Telehorja az adóállomással együtt. Hát ez egy ilyen klasszikus Telehor. Milyen érdekes, hogy nem is, soha nem halljuk a nevét. A köztudatból. Soha. Igen. Ő volt a lovagja a mechanikus gyanítom, hogy nem Magyarországon. Magyar nyelven, igen. Tehát németek mi legyen? Mihály Dénes. Minden városban van egy Mihály Dénes utca. Egyéni sorsát a történelmi viszontagságai nagy mértékben befolyásolták, anyagi gondjai támadtak a későbbiekben. Ezzel a nagyvilág talán. Tehát 4 millió márkát kapott már 17-be. Nem találtam lehet tényleg meg. Igen, csak
majd ha előreugrunk, a mechanikus tévét azt elkasszálták, mert bejött a Mi a mechanikus? Hát nem... ez a forgótárcsák. Ja, értem. És aztán bejött a katódsugaras, amely igazából a technikai fejlődés útjára. Viszont, ja, értem. Tehát, hogy igazából... Egy rossz döntés. Mint a Nokia-nál, nem kell érintőképernyő. És ennyi. Ilyen, és kb. És 5 év múlva megveszi egy kínai ószeres. Ráadásul Hitler uralma idején internálták, koncentrációs táborba került, mert üldözötteket rejtegetett. Házassága gyermektelen maradt, amit szintén nem tudott soha feldolgozni. És élete vége felé sok mindenen dolgozott, tényleg sok minden, többek között egy ABC kidolgozásán munkálkodott siketnémák számára. Azt hittem, hogy közért. Általános beszerzési. Bár munkái és lehetőségei sokszor külföldre kötötték, ötleteinek alapjai itthon születtek, és ő is mindvégig magyarnak vallotta. De hogy itt dolgozott? Pesten? Minden ötlete itt született. Ja, és ami Németországban volt, az már csak a továbbfejlesztése volt az alap. Azt hiszem 60 szabadalmat adott be, ha jól emlékszem. A hangos film kérdéseivel is foglalkozott, ő tekintető a mai értelemben vett hangos film úttörőjének. A hangos filmje egyrészt 35 mm szélességű normálfilm szalagra készült, másrészt technikailag jó hangrögzítés biztosított, és itt van, amiről beszéltem, hogy 16-ban 8 méteres hangos film projektofonja volt, az első olyan berendezés, amely a mai hangos film ősének tekinthető, ahol a kép és hang egyidejűleg rögzíthető, majd közösség által látható és hallható. Projektofon. Nem ez a technológia ment aztán tovább, nyilvánvalóan egy sokkal modernebb technológia ment tovább. De ez mechanikus volt még. Ez is mechanikus volt, ő csak mechanikus dolgokkal foglalkozott, de hogy gyakorlatilag tényleg ő generatíve, ő volt az első, aki hangos filmet tudott létrehozni. 24-ben nyilatkozik a Világ folyóiratnak, ezeket most csak összeírtam magamnak, hogy miken gondolkozott, hogy mikre képes a Telehor. Nem beszélhet technikailag a dologról. Tehát 24-ben már nem. Tehát ott nem csak az angolok, hanem az amerikaiak, a németek, a hollandok, tehát az egész világ ki csapja le először a televíziónak gyakorlatilag a szabadalmi jogát, és kihez köthető majd ez a dolog. Őrületes verseny volt. És ezért a telefonjára azt mondta, hogy semmit nem mondhat. Telefonnal összekapcsolva üzletembereket New York és Kalkutta között közjegyző előtt csinálnának szerződéseket, gyors távíróval, 10 oldal per másodperc, menne át az eredeti írás, aláírással és új lenyomattal. Digitális ügyintézés. Nagy filmek bemutatóit megelőző úgynevezett forspan filmekkel, előzetes, részleges bemutatásokkal lehetne felhívni a közönség figyelmét az új filmekre. Tréler. Kitalált a tréler fogalmat. Gyárosok, ha előveszik útjaikon a Telehort, figyelemmel kísérhetik az üzemüket. Ipari kamera. Ipari kamera. Egy japán földrengés képeit a mozivetítőgép mellé felállított Telehor már reprodukálná is a vásznon real-time híradó. 24. Az első magyar filmiroda által lejelentett filmhíradó, 24. február 27. Később adja ezt, de az volt az első mozis filmhíradó, és ő már akkor az aktuális híreken gondolkozott ezzel kapcsolatban. Tehát a közvetítés. Az éles közvetítés. Tehát, földrengés van, és te látod, hogy Japánban mi történik. De komoly. Mellékesen jegyzi meg másik találmányát a 60 szabadalom közül, mely a gázturbina, ami a repülésben óriási szerepet fog játszani. Itt mondtam azt, hogy oké, nem megyek bele, hogy még mit csinált emberünk. És van egy nyilatkozata, Ötletvadászok címmel jelent meg, és ez nagyon mély benyomást tett rám, ezt most felolvasnám még, majd megértitek, hogy miért fontos. Mihály Dénes, aki vagy 60 találmány tulajdonosa, panaszkodik a magyar szabadalmak áldatlan helyzete miatt. Áthághatatlan akadályok állják útját annak a magyar feltalálónak, aki szegény és sok év fáradalmainak jutalmát abban nyeri el, hogy ellopják találmányát. Mindennapi eset ez, és csak a kivétel számít exolának. A tolvajok feltalálói nyelven ötletvadászok, rendszerint amerikaiak, akik különösen napjainkban sáskarajszerűen lepték el országunkat, és másolják a zsenialitásunkat. Nyugodtan teszik, mert megtámadhatatlanok. A perhez ugyanis a feltalálónak amerikai ügyvédet kell választania, és a per költsége dollárokban is olyan horribilis összeget tesz ki, amelyek viselésére csak dúsgazdag emberek képesek.
Miután a per úgyis évekig húzódik, hiszen hónapokat jelent egy levélváltás. Nagyon durva. Nagyon durva. De tényleg? Nagyon durva. Bocsánat, csak közben találtam egy tök érdekes dolgot, a házassági anyagkönyvét. Tudod, hogy hívták? Mihály Dénes Imre Mária. Ami nagyon... A keresztanyja nevét is meg kellett? Nem, hanem régen hogy, vagy ez volt, hogy valószínű sváb származású volt, és a Mária, az ugye a németek Klaus Maria Brandauer. Ja. Hogy Brandauer? Brandauer. Hogy ez nagyon nehéz volt a sváb származásokat leszoktatni arra, hogy a Máriát adják utónévnek fiúknak, mert nekik ez természetes volt, hogy ez egy német fiú utónév, és neki benne maradt. Én azt hittem, hogy ez késő. Én azt hittem, hogy az 50-es évek utáni. Nem, ezt már egész 19. században nyomták, hogy ez Magyarországon Mi nem volt a divat. teljes neve, bocsánat? Mihály Dénes Imre Mária. Szólítsatok Máriának. 1894. július 7-én született Budapesten. Az interjúban megkérdezik, bocsánat, és hogy szólíthatom? Budapest. Pest vármegyében. Gödöllön született, Pest vármegyében, 1990. július 7. És a Mária utca 29-ben lakott, 1925-ben. Aha, és a Halmai Gizella, a római katolikusok, Halmai Gizella volt ő neki a felesége. Ez nagyon izgalmas, már a neve is. És valószínűleg ilyen elég jó családba születhetett, mert az édesapja doktor Mihály József volt, nem tudjuk most ebből, hogy milyen doktor, de valószínűleg egy jómódú polgári család lehetett. Muszáj Babics Viktor nevét megemlítenem. Ő 1926-ban a forgótükrös távolbalátó rendszert szabadalmaztatta, illetve 29-ben ő is megjelentetett egy távolbalátás című tanulmányt. A modern színes televízió rendszer kidolgozójának tekinthető. Nyilván nem fogja senki közérdemű megtalálni az ő nevét feltétlenül a modern színes televíziónál, de azért hoztam ide pont a Mihály Dénes írása után, mert a találmányát 1935-ben a Radio News folyóiratban is közzétették, és további ötletekkel is szolgált, amelyeken azután az RCA Radio Corporation of America felhasználta a Vidicon márka nevű képfelvevő csöve fejlesztéséhez. Prizmás képernyői színes televízió rendszerét 1936. júniusában mutatta be. A találmány úttörő jelentősége mi sem bizonyítja jobban, mint hogy Goldmark Péter, a távolbalátás másik magyar úttörője, az első színes televíziót 1940 még mechanikusan oldotta meg a kép színrebontását és összeállítását. Tehát, hogy a Babics egy erősebb, vagy egy modernebb dolgot hozott ki korábban, mint amit a Goldmark kint megcsinált. Goldmark egyébként Budapesten született, de ha jól emlékszem, a CBS-nél dolgozott Amerikában, Babics viszont itthon dolgozott. Szóval a következő emberünk Tihanyi Kálmán, akinek a nevéhez, hát szintén, ha beírjátok a keresőbe egy ikonoszkóp, akkor nem az ő nevét fogja kidobni a kereső, hanem egy bizonyos Vladimir Zvorkinnak a nevét, egy orosz feltalálóét, aki Oroszországból Amerikába emigrált. Ő az RCA Radio Corporation of America-nál kezdett el dolgozni. A Radio Corporation of America-nak a vezérigazgatója is egy orosz származású fazon volt, és miután az Zvorkinnak a Westinghouse House-iak visszadobták a kezdetleges tévétalálmányát, akkor odavette magához az RCA-nál az igazgató, az orosz igazgató ezt a másik orosz feltalálót, hogy kémkedjen neki gyakorlatilag. Ez volt az első tulajdonképpen próbája. És tudom, hogy nem Budapest, csak kicsit kitekintek, ez a Sarnoffnak hívták az igazgatót, ő átküldte Amerikában a Farnsworth-höz, aki egy nagyon komoly fejlesztést csinált, és jóval előrébb járt mindenkinél. Majd utána, amikor az Zvorkin átment és meglátta, hogy áll ebben a fejlesztésben, teljesen lehidalt, áthívta az RCA-s főnököt is, és megpróbálták a Farnsworth-től megvásárolni ezeket, ő nem adta el. És mindeközben rájöttek, hogy ennek a Tihanyi Kálmánnak is olyan fejlesztései vannak az ikonoszkóppal, ami tulajdonképpen az első kameracső, televíziós kameracső, sugárvető, amely az adórészről közvetíti a vevőhöz, a tévéhez. A jelet, ugye két oldalt van, aki egyszerre fejlesztette, van, aki külön.
És ő egy makulátlan ezt ikonoszkopnak hívták, makulátlan ikonoszkopnak a leírását csinálta meg 1926-ban, ha jól emlékszem, de az Dworkin már előtte lefektette ennek az alapjait, viszont ez nem működött, mint kiderült. Pár nappal ezelőtt találtam csak meg sajnos egy nagyon hosszú leírást majd, ami arról szól, hogy hogyan nyúlták le tőle, és hogy hogyan nem jött le a Tihanyi. Mindenhol azt írják, hogy megvásárolták tőle ezeket a dolgokat. Ez nem úgy működött még ebben az időszakban, hogy őt igaz, tárgyaltak a Tihanyival, meg volt minden, de azt, hogy az Dworkin soha nem említette meg, minden nyilatkozatában úgy beszélt az ikonoszkopról, mint hogyha az a saját fejlesztése lett volna, és soha az életben ki nem ejtette Tihanyi Kálmánnak a nevét. Végül a lánya Tihanyi Glass Katalinnak kellett utána mennie, aki a HTR tiszteletbeli tagjának kitartó küzdelmeinek révén. Hát egyes források már úgy tüntetik fel, mint az ikonoszkópnak a feltalálóját, már Tihanyi Kálmánt. Tihanyi 36-ban jön rá a berlini olimpia közvetítésén, hogy a Fernsehen társaság gyakorlatilag olyan jó képet ad, ami az ő találmányán alapul, és nem értette, hogy kerülhetett az oda, miközben azt ő fejlesztettek ki. A Telefunken és a Siemens cégek is lelkesen fogadták egyébként 26-ban az ő fejlesztését, és érthetetlen módon ők még 26-ban a mechanikus televízió fejlesztésénél maradtak inkább. Nagyon korai volt ez még akkor. Ez már tényleg technikailag egy ilyen, annyira meghaladta a korát, hogy értem, hogy ezt még őt senki nem látták rá. 38-ban lefektette egy lapos tévének a szabványát. Én amennyire tudom, ennek egy ideig eltűnt a szabadalma, aztán a 70-es években vették elő, és az ő szabadalmai alapján alkották meg a plazma tévét. Nagyon sok mindent tudnék elmondani Tihanyiról. Én azt ajánlom, hogy mindenki, akit egy picit is érdekel ez a téma. Egyrészt ő is csehül járt, ő is szomorúan halt meg, ő még megpróbált neki menni az RCA-nak a második világháború után. Ott ugye leállt minden fejlesztés, ott csak a hadi technológia fejlődött. Viszont ő 47-ben meghalt, azt hiszem egymás után kétszer kapott szívrohamot, őt nagyon megviselték ezek. 45-ben? 47-ben meghalt. És egészen 2 időpontot találtam, sajnos nem tudtam véglegesíteni. Az UNESCO Világmemória Program Nemzetközi Bizottsága 2001. július döntésével Tihanyi Kálmán 1926-os magyar szabadalmi bejelentését a szellemi világörökség részének nyilvánította, és felvette a világmemória listára. Illetve talán még volt valami ilyen szellemi rehabja 2009-ben, de hogy egyáltalán 2001-ig a neve sem forgott ezekben a tárgykörökben. És akkor most visszaugranék, ahol elkezdtük az elején, tehát 46 tavaszán közlekedési és posta kiállításon láthatta először a közönség a televízió működését. Tudjuk, hogy volt egy korábbi, de ez volt az első. Én szerintem már valami saját fejlesztésű dolog lehetett, de azért itt a szovjetek is közrejátszhattak ebben. Erről nem találtam feljegyzéseket, csak a későbbi dolgokról. Nemes Tihamér postamérnök, a Magyar Televízió egyik megteremtője szerkesztett hozzá katódsugárcsöves letapogatással működő készüléket, de ez is egy kísérleti dolog volt még. A magyar postai szakemberek 49-ben a tengeren túlon tanulmányozták a televízió bevezetésének lehetőségét. 47-ben volt egy televíziós kísérlet a Magyar Rádió 1-es stúdiójában, és aztán 53-ban szintén Nemes Tihamér volt az, aki előkészítette tulajdonképpen. Ennek tudjuk, bocsánat, a hatótávolságát? Ez megint ilyen szobák közötti, vagy? Ez rádió hullámon ment már mind. Tehát igazából itt az volt a lényeg, hogy csak magát a sugárzó rendszereket kellett kiépíteni. Tehát de ez még nem volt. Nem volt. Ja, értem. Tehát televízió készülékek gyártása sem volt, hiszen nem volt, tehát ez a 22-es csapdája. Azért nem gyártottak készülékeket, mert nem volt mind sugározni. Illetve hát ugye a háború lelassította és le is állította ezt az egész folyamatot, és majdnem, hogy előről kezdték kicsit ezt az egész tapogatozást a magyarok. Picit nekem úgy olybá tűnik, mint hogyha az előtte lévő tudományos 30 évüket, mint hogyha elvesztették volna.
Ez most nem tudom, hogy a Szovjetunió hatására történt, hogy az ottani eszközöknek az technikai áthallásos dolgait kellett megcsinálni, de rengeteg cikket találtam, hogy átküldik a kézikönyveket, az alapján kell dolgozniuk, azokat kezdik el fejleszteni, és minden a szovjetek rendszerén kezd el kiépülni gyakorlatilag. 1952. február, minisztertanács hozzájárul, hogy párthatározatban mondják ki a televíziózást, 54. május 1-ig meg kell indítani. Tehát itt de bocsánat, a május 1-et akkor azt tartják majd? Ők mindent a május 1-hez. A május 1, aha. Ők mindent a május... Aha. Ne értelmezzük félre, tehát, hogy mindent precízen pontosan tartanak, 54. május 1-ig kell megindítani a televíziózást. Az nem azt jelenti, hogy már ez egész országban mindenhol van televízió. Ez itt náluk arra vonatkozott, hogy a műsorszórás kezdeti lépései elinduljanak, amit aztán úgy hívták, hogy kísérleti adás. Tehát igazából ők itt specifikusan... Nem országos, budapesti. Nem országos, budapesti kísérleti adásra kellett 54. május 1-ig bejelentkezni. A budapesti első. A budapesti első. A budapesti első. Ami 53. január 23-án döntés született a hazai televíziózás megindításáról, itt megalakult a Magyar Televízióvállalat, 53. január 23. Már így hívták, hogy televízióvállalat. Így van. A műszaki végrehajtást a Magyar Postára bízták, a Posta Rádió Műszaki Hivatalban, és a Posta Kísérleti Intézetében Molnár János műszaki kutató vezette stáb fejlesztette ki a kísérleti adás eszközeit. A Posta Váci utcai irodaházában ekkor már mozgóképet lehetett látni, az Erdei Sportverseny című rajzfilmet és jeleneteket a Mágnes Miska című filmvégjátékból. 53. januárjában a kísérleti telepen. A Váci utcában? Vagy a Váci utcában volt a postának az épülete. Az egyik épülete. Aha. 53. december 15, ez az egyik mérföldkő, elkezdődtek a saját gyártású adóberendezés első próbaadásai a Gyáli úti posta kísérleti állomásról, tehát az volt a fő a Gyáli úton. Egyébként én, ha jól értettem, az Orion gyárat Újpestről ezért költöztették át Kőbányára, hogy közelebb legyen. Tehát itt kerületen, azt hiszem 4 kilométer volt a különbség a posta kísérleti telep meg az Orion gyára között, hiszen ők együtt működtek. Az egyik fejlesztette a sugárzó részt, a másik meg fejlesztette a televízió készülékes részt. Egyelőre állóképeket és Láng Éva mérnöknőről készült diapozitívokat közvetítettek, és az adás az Orion gyár épületében 4 kilométerrel távolabb vették. Tehát, hogy onnan közvetítették, a gyárba megfogták már az adásokat a tévékészüléken. A minisztertanács az Orion gyárat bízta meg, hogy haladéktalanul kezdje meg a televízió vevőkészülék gyártásának technikai előkészületeit. Eleinte egy 14x18 cm-es képméretű vevőkészüléket fejlesztettek ki, úgyhogy az 1954. január 20-án meginduló első próbaadások már ezeken a készülékeken voltak láthatóak. 1955 a Rádiószékházában 2. De bocsánat, az 54. május 1 az összejött? A kísérleti adás? A január jött össze. 54 januárjában. Már megindultak a próbaadások. Igen. 54 januárjában. A Gyáli út Kőbánya. Itt már felmentek a Széchenyi hegyre. Itt ugye magaslati helyeket kerestek. Itt nem fogom felolvasni, nagyon vicces cikkek vannak, hogy keresik meg a helyet. Egy 100 wattos kísérleti adót építenek, tehát itt még ne a nagy toronyra gondoljunk meg. Ne a 100 watt. 100 wattos. Ha jól emlékszem, régen volt olyan izzó. Ezt még ott az Agancs útnál építették fel, egyébként nem messze van a jelenlegi Csíz utcai toronytól, és van egy emlékplakett is, hogy ott állt. Ugyanis a nagy toronynak az építésére 55-ben adták ki a tervrajzokat. Nagyon vicces, hogy leírják az újságcikkben, hogy nyilatkozik, aki tervezte, ne kérdezzétek meg, ki volt, nem emlékszem a nevére. 150 méteres tornyot tervezett. 150 méteres tornyot tervezett a Széchenyi hegy tetejére, amely drótkötelek nélkül, mint az Eiffel-torony áll. De ugyanúgy, tehát ilyen 4 lábon... Ez az úttörővasútnak ahol indul. Így van, az a rész. Tehát, hogy az megvolt már a hely, onnan nem messze az Agancsból jött a próba, az egy kisebb antenna volt, és tehát egy 150 méteres adóantennát tervezett oda.
nem lövök nagy bakot, hogy ami elkészült, az egy 53 méteres épület lett, a tetején egy 38 méteres antennával az első időben. Az sem kis teljesítmény. De ez most ott van még? Hát maga ez a betonkocka az ott van, az 53 méter. Annyi a különbség, hogy ezt a 38 méteres antennát, ha jól emlékszem, 75-ben vagy 6-ban leszették, és akkor épült mellé ez a nagy antenna, ami 192 méter magas. Tehát az elképesztő tényleg ott így. És mennyi a Csepeli? Az még egy ilyen nagy cucc, nem? Nem Vagy hol van? De ott van. A Sziget-Szent Miklós mellett Sziget-Szent van ja, ott. A Laki. Laki hegy. 390 méter. Ez nagy. Az nagyon nagy. De amikor így leírja, hogy egy kikötés nélküli Eiffel-toronyhoz hasonló, akkor nyilván az ember elkezdi, hogy ott majd egy ilyen fog állni, azt oda csesztek már, bocsánat, egy betonkockát, tele antennákkal, meg egy 38 méteres antennát rácsesztek a tetejére. Hozzáteszem, 2 év alatt megcsinálták. Tehát 56-ban indult el az építkezés, és ha jól emlékszem, 58 februárjában. Majd egy családi házat nem csinálnak meg. Volt az átadás. Később volt a nagy toronynak az átadása, tehát még a kísérleti toronnyal ment le az első hivatalos adás, 57. május 1-én, ezt számítjuk az első hivatalos adásnak. A Hősök terén és a Felvonulási téren Kádár János beszédét, ezt viszont élőben közvetítették. Ennyiben viszont határozottan első volt, hogy ez volt az hivatalos első közvetítés, mert a hivatalos tévéadás az 57 február közepén már megindult, február 22 talán. Nem de az ugye az ilyen konzerv anyagból. Az konzervanyagból dolgozott, abszolút. Ez pedig egy élő közvetítés volt, ahol újságcikkek beszámolói alapján közel 1 millió ember volt ott, ami még az érdekessége volt, hogy 56. október 23-a után ez volt az első kádári beszéd. De ha ott volt 1 millió ember, akkor hány ember volt a tévé előtt? Vagy eleve hány tévé volt? Erre is kitérünk. Mindjárt most következik pont ez a... 1955. augusztusára megszületett a széria gyártásra szánt tévékészülékek első prototípusa, az Orion AT501 nevet viseli. Ilyen nevek voltak 55. Én azt hittem, hogy ez AT501. Hát régen ilyen kékes... És ezek is a szovjet fejlesztésből jöttek létre. 55. augusztusára megvolt. A sorozatgyártást 56 tavaszán kezdik el, de itt 56, azt hiszem nyarán már jönnek ki készülékek. Ára? Menjünk sorban. Ja. Mennyi volt mekkora képátlója volt? Várjál! Fejétek meg. 23 centi. De most miért? Na jó, 23. 43 centis. Ne őríts meg. Tehát a gyerekkorunk Junost és ITT TV azért 20-valahány centis volt. Mi? A 43 centis, az anyuéknál volt már majdnem az 50 centisek voltak a 90-es években. Na jó, de hát tele volt ezzel a katód cucc. Hát ez valahol el kellett rakni. Nem? Ez hatalmas doboz volt, ez egy 36 kilós doboz volt, diófa borítással. Diófa. Abszolút, erről vannak felvételek, ahogy gyártják, és elmondják, 2 csatornát tudott fogni. A Lenin körúti Ravil boltjában lehetett először megvásárolni, 1956 évéről beszélünk, forint alapon mennyit kóstálhatott egy ilyen? 1950? 56. Én pontosan meg fogom mondani. Egy tévé? 4750. 3200. 5500 forint. Jó, köszönöm. Szép. Ja, meg plusz áfa. Jó. Tippeljétek meg, hogy 10 nap alatt 56, tehát a forradalom érvében járunk, és én azt gondolom, hogy ez kb. Ilyen nyár vége összelindulhatott el. Muszáj volt nekik tolni, hiszen az adást már el akarták kezdeni, és van egy cikk, ami leírja, hogy ameddig nincsen, azt hiszem 5000 készülék, addig nem indul el, mert nincs értelme. 10 nap alatt hány készüléket adtak el? 210. Egy helyen árulták. 187. 10 nap alatt hány készüléket adtak el? Mit mondtál? 187. 192. 150 darab. Nagyon jók vagytok. Tehát ez 1956-ban járunk.
1960-ra, 57 a kísérlet, vagy a tényleges adás elindítása. Itt valami nagyon nagy izé lesz. Nagy ugrás. 1960 nyarára hány tévé előfizető volt az országban? Ja, én pontosan tudom. Ja, pontosan tudom. 312 000. 3420. 312 000. 3420. 78 000. Az embereknek a kandisága, de tényleg. 78. Ez a szám, ami a legjobban meglepett, hogy 3 év alatt, vagy a tévévásárlásnak az idejétől. De mi, bocsánat, hogy volt tehát hogy vettél egy tévét, és akkor előfizetést vásároltál. De ezt hogy ellenőrizték? Úgy ellenőrizték, hogy a rádió előfizető, ugye a rádióra is elő kellett fizetni. De mi? Igen. Előfizetés. De mi? Vettem egy rádiót, kiültem a mezőre, bekapcsoltam, hát ugyanúgy jött, nem? Valami sugárzási előfizetés volt. Szerintem azt nem néztem meg, hogy ez hogy működött, hogy évenként, vagy havonta. De mi van, ha nem fizettél elő? Ugyanúgy jött a jel. Addig nem vásároltál készüléket. Ja, hogy a vásárláshoz kell. Én úgy értelmeztem, hogy a készülék vásárlásával jött ez a... Nyilván az egyetlen megoldás. Tehát, igen. Nem úgy, mint most, hogy bemész és... És akkor lemondod másnap? És nekem csak ilyen... És én másik néven regisztrálva. De nem. Én csak izét tartom rajta, a mikrót. Találtam most egy számot, a kisadóról még 56. június 27-én az 1 kilovatos adóról 50-90 kilométeres körzetben volt fogható. Arról ment az 57. A rendszeresen megindult. Az még arról ment. Vagy az még arról ment, attól függ, honnan nézzük, igen. Tehát ott még... Igen, tehát ameddig nem épült meg a nagy, addig az átjátszók nem tudtak városokon átmenni. De ez a Sztálin város, ami, ha jól emlékszem, a cikk az 55-ös, az viszont ott abszolút kísérleti jelleggel már ott működött. Mik voltak a konzervanyagok? Vagy hogy volt tehát ez már volt ilyen napi, vagy... Ez egy nagyon érdekes téma. És ez egy 27. fejezetet megélne ebből, hogy amikor ezt elindították, tulajdonképpen ez a bázis a Széchenyi-hegyen, ez a betonkocka, az egy stúdióként működött. De várjál, ez már az újabb volt. Ez már az új, amikor elkészült 58. Oda filmeken vitték oda, és a filmeket vetítették ki. Tehát értem. Gyakorlatilag már az olimpián úgy tudtak élő közvetítést adni, hogy amit nem a katodsugár csöves cuccal oldottak meg élő átjátszásban, hanem filmre vettek, 1 percen belül elő tudták hívni, és majdnem, hogy 1 perces csúszással tudták a tévé számára. De hol hívták elő? Kitelepítettek az olimpiára mindenféle. De melyik olimpia? A 36-os Berlin. De most az 57-es. De ezt most azért mondom el, hogy már akkor 1 perc alatt tudtak előhívni. Itt az előhívó is ott működött, minden ott működött, vagy ahol csinálták, ott már a stúdiókat is elkezdtek építeni, tehát 57-től vagy 56-tól már stúdiókat azért lehetett meg a szabadság. Azért lehetett ott is, meg ha jól emlékszem, 55-től költözhettek be a Szabadság térre, erre nem esküszöm meg. Ugye ott már elkezdték a stúdiókat, de nagyon sok minden még filmre ment. Aha. Tehát filmeket hordtak fel oda, onnan vetítették, és onnan közvetítették tovább. Jó, tehát élő közvetítés gyakorlatilag a 57. május 1 után nem nagyon volt. Hát én azt gondolom, hogy amíg a híradó nem jött be, de még a híradó is nyersanyagról dolgozott. Aha. Te figyelj, ennek az 54 vagy 84 méter magas építménynek, amire még azt a az ott van. Igen, 53 méter. Az hányszor hanyas tömb? Meg hogy abban ott munkálkodtak? Ez egy panel. Az egy panel. Az egy panelépő. Ez pont úgy néz ki, mint egy panelház, csak kétszer akkora. Tehát akkor abban ott helyet kaptak irodák. 2 10 emeletes panel. Én gondolom, hogy azért lőtték meg gondolom, azért nem kellett nekik a Eiffel-torony, bocsánat, mert hogy meg volt a panelgyári szovjet ízés. Így van, jó van ez így, jó lesz ez nekik. Amúgy meg nyilván kellettek irodák. Találtam sajnos nem fogom a nevüket. Bocsánat, abban most mi van? Az Antenna Hungáriáé, és azt hiszem a Mindig TV-nek a közvetítései, meg egy-két digitális... Hát Mindig TV. Egy-két digitális rádiós közvetítés. Ugyanis, mert hogy mi 2011-ben mi átálltunk a digitálisra, és onnantól kezdve ez a rádióadó elvesztette egy kicsit így
funkcionalitását. Találtam egy csoportgyűlés 10x évvel, akik fenn dolgoztak a Széchenyi. A Vitrai ott volt, nem? De nem az, akik a háttérben dolgoztak. Ja. Tehát azok az emberek, akik rohangáltak fel, hálóságban aludtak, nem jöttek le, ott vetítettek, ott játszottak át, ott vették kamerával, ott gyakorlatilag az egész életüket ott élték. És 20-30 férfi ül egy asztalnál, és sztorizgatnak olyanokat, hogy én csak pislogtam, hogy ezt én el sem gondoltam eddig soha, hogy az egy ilyen átjátszó stúdióként működött ott. Tehát nem az van, hogy oda felment a jel, és tovább ment. Nem, hát oda vittek fel nyersanyagokat, és onnan... De ott hívták elő fönt? Vagy nem, azokat már készen vitték fel, ott csak lejátszották, és úgy játszották. Lejátszották egy vevőkészülékre, ami átjátszott egy adókészülékre, ami eljutott az otthoni vevőkészülékre. És hétfőn tudtak pihenni. Hát gondolom valami miatt nem volt hétfőn adás. Karbantartási idő miatt nem Tényleg? volt. Muszáj volt. Komoly. Muszáj volt. Nagyon vicces. A magyar televízió híradójának első indulási ideje 57. június 2. 57. június 2. Ami viszont... De ez még nem a De, és nem, hát ez egy ilyen nagy stúdió. De, nem. Tehát ez úgy nézett ki, hogy az a főcím, azt leforgatták, az első verziója, még ez a katódsőcsugaras kamera. Emlékszem rá, igen, és aztán jött be a sima, igen. Tényleg olyan objektíves volt. kamera, és ezt mindig újra forgatták, azt hiszem 10 évente ezt a befordulást. Mint a TV Maci. Azt is rendszeresen újra vették, ja. Szóval 57-ben volt a tévéhíradó. Ha jól emlékszem, kezdetben az első évben több névváltoztatáson is átment a híradó, mint hogyha az lett volna neve, hogy Képes Krónikák. Jaj. És jó, utána nagyon érdekes, Keddtől Keddig. Ez volt a neve. Keddtől Keddig. De aztán nagyon gyorsan Képes Híradó lett, Magyar Televízió Képes Híradójaként indult el, utána már 58-tól, ha jól emlékszem, vagy nem 57-től. De a Keddtől Keddig ez nagyon vicces, funny név szerintem. Figyelj, és ezt tudjuk, hogy minden, tehát akkor a szovjeteknél is volt hétfőn adásszünet? Mert hát nyilván akkor mindenhol kellett egy nap. Egy nap, Aha. hogy karbantartsa. De már hogy ezen a rendszeren. Az egy kötelező karbantartás volt. Igen. Ez 87-ig volt. Azt akartam mondani, hogy az én gyerekkoromban még bőven nem volt hétfőn. 87-ben lett 7 napos a hét. Tök jó. Van még egy érdekes dolog, nem találtam nyomát, de egy helyen, de nem sem megerősíteni, sem megcáfolni, nem tudom. Az első telefonhívás az MTV stúdiójába élőben. MTV stúdiójába, igen. 1959. Következő hangzott el a telefonban. Könyörgöm, várjanak még pár percet a film kezdésével, a vendégeim kicsit késnek. Imádom. Hát ennyi lett volna, amit én el szerettem volna mondani, meg még egy olyan másik 30 oldal, de az nem fér bele az lehetőségebe. Mindenki nézzen utána azoknak a dolgoknak, amik érdeklik. Nagyon izgalmasak lesznek. Köszönöm, hogy segítségemre voltatok. Nagyon izgalmas volt. Találkozunk egy következő adásban. Sziasztok! Sziasztok!